A 2010-es év valószínűleg a természeti katasztrófák éveként került majd be a statisztikai kimutatásokba. Erdőtüzek, tornádók és különösen az árvizek és a súlyos esőzések arra utalnak, hogy a természet nem azok szerint a törvények szerint működik, mint amiket az emberek rá szeretnének kényszeríteni. Nem volt ez másként Szlovákiában sem. A májusi és júniusi kiadós esők után, amelyek júliusban és augusztusban is megismétlődtek, vannak arra utaló jelek, hogy az időjárással valami nincs rendben. De valóban csak a természet volt a hibás a Hlohovcei, Nustai, Nizsnyi Misli, Malikozmalóci, Zvolenszka-Szlatinai, Handlovei és Previdze árvizek kialakulásában? Nálunk az árvizek a száraz patakokon keletkeznek. Ezek nem erdei utak. Ez gyakorlatilag semmi, száraz patak. Amikor esik az eső, összegyűl benne a víz. Ha pedig nem esik, kiszárad. 1, 2, 3. Ha az út másik részét nézzük, ahol gyakorlatilag nincsenek száraz patakok, és a természet valójában stabilizálódott, semmiféle víz nem folyik ki. De mégis épp itt indulnak el az árvizek. Késmárk fölött már 20-at számoltunk össze. Amikor viszont ezeken a száraz ereken megindul a víz, olyasmit már átéltem. Ez egyszerűen rettenetes. Köveket, rönköket visz magával. Mindent, ami elképzelhető. Akkora gödröket teremt, amik még kicsinek is mondhatók. 2-3 év múlva, ha ekkor esők lesznek, legalább 3 méterrel mélyebbek lesznek. A patak kicsiny, de a fölötte húzódó út nagyon hosszú. A hegyen akár több kisebb útra oszlódhat. Fent pedig még a rönkszállító technikától származó nyomok láthatók. Mindez egy helyre vonzza a vizet, mert itt pakolják föl a rönköket. Láthatják a rakodás nyomait, ezért jön a víz erről az útról. Nem tudjuk hány kilométerrel feljebb, de ott van. És azt sem tudjuk pontosan hány a gépjárművek által okozott nyom van ott. De hatalmas szám lehet. Ha az ivatalkor sikerült volna lefilmeznem egy ilyen utat, az emberek megdöbbentek volna a látványtól. Én átéltem már ilyet. Csak nem filmeztem le, mert nem tulajdonítottam neki nagy jelentőséget. Akkor, amikor erdei utakat építettem a Kárpátokban, nem fogtam fel, hogy egyszer el kell majd mondanom az embereknek, mit éltem át. És Szlovákiában keresem majd a bizonyítékát, hogy ez így van. Azt hiszem, ez nem csak ezzel az úttal van így, hanem mindegyik ilyen. Amit láttunk, az bizonyítja, hogy az összes szemét, ezek a bokrok, a rönkök, ezek a kövek mind innen származnak, ezekről az utakról. Ha átmegyünk a hegy túloldalára, ott ugyanolyan eső esett, de ott minden egészséges, tiszta. Onnan semmit sem vitt le a víz. Minket az izgat a leginkább, hogy semmiféle megoldást nem látunk. Tudják, 20 éve nem történik semmi. Nincs gazda. Az is gondot fog jelenteni, hogy a töltések megépítése elhúzódik. Az ehhez szükséges földeket nem úgy vásárolják ki, ahogy azt kellene. A töltéseken tapasztalható állapotok is ezt igazolják. A bősi töltéshez hasonló építmények gyökeresen nem változtatják meg a helyzetet, de csökkentik az árvízek pusztító hatását. Az intenzív esők után a víz lemossa az erdei utakról a fakitermelés hulladékait, amikből az utak kanyarjaiban, a patakok szűk részein úgynevezett hódtöltések keletkeznek. Ezek meggátolják a víz lefolyását, tavakat hoznak létre, amelyek még több hulladékkal, agyaggal és kővel telnek meg. A síkvidéken több ilyen hódtöltés is kialakulhat, amelyek átszakadnak, miután megtelnek. Így a dominó effektus révén villámgyors árvizek keletkeznek. A folyóvíz súlya megduplázódik a benne lévő szeméttől és kövektől. Az ilyen árhullám magassága akár az 5 métert is elérheti. Az ereje pedig képes a fákat gyökerestől kicsavarni, alámossa a hidakat, és mindent magával visz az erdőkből. Ezt elősegítik az alacsonyabb részeken lévő szabályozott patakok is, amelyek hegyi folyóként viselkedve gyorsan levezetik a vizet a síkságra. Ez az egyik erdei út, ami másfél hónapja úgymond segített elönteni Gnuste központját. És számtalan ilyen erdei út van errefelé. Szerintem 50 vagy még több is. 100%-ban biztos vagyok abban, hogy ezek az erdei utak a jelenlegi árvizek fő okozói, amelyek olyan gyakran és erősen elöntenek minket.
A tudósainknak ki kell vonulni a helyszínekre és megfigyelni, mit művel az esővíz a nagy záporok idején, az erdei útjainkon és a falecsúsztatások helyein, ahol elhaladtak a gépjárművek. 20-30 évvel ezelőtt nem volt ennyi nyom, és csúsztató sem, mint ma. Számuk napról napra nő. Újak keletkeznek, a régieket pedig nem rekultiválják. Ez pedig ahhoz vezet, hogy a víz könnyebben lefolyhat az erdőkből. Méghozzá úgy, hogy gyorsabban eléri a síkvidéket. Tehát, ha a jövőben továbbra is erdei utakat, facsúsztatókat fognak létesíteni, arra számíthatunk, hogy épp ezek az utak okozzák majd az árvizeket. Ez az erdei út tulajdonképpen egy facsúsztató. Jól látható, hogy rég nem használták és nem is rekultiválták. Ha a fakitermelést követően rögtön rekultiválták volna, ma itt nem lenne gond. A vizek nem árasztanák el az alacsonyabb részeket. Az egyik megoldás az árkok nélküli erdei utak építése lehet, ami elősegíti a víz lefolyását. A víz átfolyna az úton, és a lejtőn túl elnyelné az erdei altalaj. Jelenleg így fest a klasszikus megoldás. Megépül az erdei út, mellette pedig az árok, ami gyorsan levezeti a vizet a völgybe. És épp ez a víz az egyik okozója az alföldi árvizeknek. Fölösleges csőbe fektetni az árkot. Azt akarjuk, hogy itt menjen el a víz. Azonban ekkora sebesség mellett átbukik és tovább megy a völgybe, a föld erózióját okozva és elöntve a síkságainkat. Darmo, že do tejto priekopy dáme trubu, že chceme, aby tá voda preletela tu, ale pri tejto rýchlosti, čo voda naberá, toto preskočí a ide ďalej do doliny a ďalej eroduje pôdu a zatápa nám nížiny. Az ilyen utat már nagyon nehéz rendbe hozni, mert már szétmosta az eső. Ennek ellenére rekultiválható. Egy szölöpöt teszünk jobbra, egyet balra, de akár meg is duplázhatjuk. Utána jöhet a gát, újabb szölöpök, innen az erdőből, ráborítjuk a földet, füvet vetünk, és a lejtő minden 5-10 méterét így hozzuk rendbe. Ez azt jelenti, hogy a gát csupán a másik gáttól folyó vizet tartja fel. Felfogja és elosztja a vizet az aljnövényzet felé jobbra és balra. Ha az ilyen utak száma a jelenlegihez hasonló tempóban fog nőni, a régieket pedig nem fogják rekultiválni, nem tudom, mi lesz velünk a legközelebbi években, de akár hónapokban is. A szlovák TV2-es csatornáján láttam egy vitaműsort, ahol egy vízügyi szakemberasszony arról beszélt, hogy ha annyi sok eső esett, akkor képletesen szólva, hogyan akarnak a literes üvegbe 2 tölteni. De ha az út mentén a víz útjába több üveget helyeznénk el, nos, ezt lerajzoltam, akkor ezek félig sem telnének meg, és az alsó sem telítődik túl. Ezt az erdei utat helyes dőlésszöggel építjük meg. Ezért a víz szépen lefolyik az úton az aljnövényzet, az alsó részre gondolok arra felé. Ezek azok az említett üvegek. 1, 2, 3, 5 a 20. Ezt a vizet kell elosztanunk, mert 2-3 kilométert lefut, és sehol sem kerül bele az aljnövényzetbe. Például ez egy erdei út Miszlava környékén, ami minden esőzéskor patakká válik. Az erdő felé lejt. Ha ez az út 2 fokkal a domboldal felé lejtene, akkor a víz lefolyhatna a lejtőn, és ott elterülne, vagyis a víz itt maradna. A hidrológusok szerint ez a föld túlságosan nedves. De épp itt, véleményem szerint nem magas a nedvesség. A föld itt sok vizet képes magába szívni. Most viszont az a helyzet, hogy a víz kiömlik az erdőből. Mi történne, ha ezt a vizet itt öntenénk ki? Eltűnik. Nézzék, nincs. Mennyi vizet lehetne lekötni? Jelenleg ez a víz lejut a völgyekbe és elönti a falvakat és a városokat. Áno, tak sa opakujú tie povodne u nás znova a znova. Ezek az árvizek újra és újra megismétlődnek itt nálunk, annak ellenére, hogy a faluban a patak partján végig kiépült a töltés, tiszta a meder, a víz azonban kijönt ebből az ágból és elárasztja ezt a patak melletti részt. Ez veszélyes az itt élők házaira. A helyi közművek is megsérülnek. Sajnos ez rendkívüli erejű katasztrófa, ami mindent megsemmisít, ami az útjába kerül. A Svinka folyó vízgyűjtő területén vagyunk, pontosan azon a helyen, ahol június 3-án 2 liter vizet öntöttünk ki ezen a tisztáson, amit 10 másodperc alatt elnyált a föld. A vizet Stagovics úrtól kaptam abból a házból. 2 tanú jelenlétében öntöttem ki ezen a helyen, és 10 másodperc alatt eltűnt. Alá szeretném húzni, hogy a folyamatos esőzések miatt a tisztás eléggé átázott. Ennek ellenére azonnal felszívta a vizet.
És ez minden esetben megismétlődött, amikor ezeket a vizsgálatokat, kísérleteket végeztük az itteni hegyekben. A vizet 10-30 másodperc alatt elnyelte az erdei talaj. Ahol lefolytott, összetömörödött a talaj a gépek nyomaiban és az erdei utakon. Ezeken a helyeken a víz lefolyt a völgyekbe. Minden traktornyom vagy a nehéz gépjárművek nyomai elősegítik az esőzésekkor a kispatakok gyors kialakulását, amelyek egyre mélyebbek lesznek. A gravitáció törvényének engedelmeskedő víz pedig azonnal lefut a völgyekbe. Én már 20 éve a hegyek között élek, és megfigyelem a vizeket az esőzések, záporok, zivatarok után. Bizton állíthatom, hogy az ember nagyon szoros kapcsolatban áll a természettel. A nagyapáink, dédapáink jól tudták ezt. Aki az erdőbe vagy a mezőre ment, mindig vitt magával valamilyen szerszámot, hogy az esetleg összegyűlt vizet egy meghatározott, növényzettel fedett helyre vezessék. Gyakorlatilag ez a víz itt maradt, és nem folyt le a hegyről. Azok az emberek, akik ma a vízgazdálkodást irányítják, egyáltalán nem járatosak ezekben a kérdésekben. Annak ellenére, hogy komoly pénzekért dolgoznak, fehér gallérban, zöld asztalok mellett. De ki kell menni a természetbe, beszélni kell az emberekkel, meg kell figyelni ezeket a folyamatokat, és csak ezután lehet minimalizálni ennek a vízgazdálkodási problémának a következményeit. A potom zrejme tie následky tých vodohospodárskych škôd budú minimálne. Nachádzame sa na jednej z prítokov rieky Torisa, je to Škápova dolina z územia... A Torica folyó egyik mellékágánál a Skapovi völgyben vagyunk. Ezen a területen termelik ki a fát. Az utakon rengeteg száraz patak volt, ami azt jelenti, hogy a fakitermelés hulladékait lemossa a víz, és egyes helyeken ezek a hulladékok összegyűlnek. Így akadályok és gátak keletkeznek, amelyek elsöprő hullámokat képesek létrehozni a meder mentén. Ilyen pusztításokat tapasztaltunk mindenütt, ahol jártunk. Kisuci, a Lévai hegyek, Grinyovban vagy Svidnikben. Sajnos ez a mi munkánk, az erdei utakon végzett tevékenységünk eredménye. Nem figyelünk oda a fakitermelést követő felújításra. O revitalizáciu územie po ťažbe drevnej hmoty. Tu vidíme konkrétne... Itt egy teljesen szétmosott hegyoldalt láthatunk, mivel az itt összegyűlt faanyag gátat alkotott. A vízhullám kitört, és az egész hegyoldalt letarolta. És mindezt levitte a víz a Torica folyón akár a Hernát torkolatáig.